Jó. Tudom, hogy 3-as szép vagy, a 4-es vagy ilyen. Nekem már. Elsőre jó, a francia Lapri nagyon jól kezd. Én azonban természetesen Kásatibit figyelem majd, aki mögötte fut. Móri Győző bekezd nagyon kinn a 8-as pályán. Ugyanezt teszi Kovács Zoli, sőt Bartolati. Lapri most már megerősíti a pozícióját, de Kásatibi megy vele. Belül Kolozsvári Pista és Lukács Privalin valószínűleg már nem tud beleszólni. Gyere Tibiken, gyere, indítsd el! Ez az, megjöhető felé, gyere Tibi, gyere végig! Egyelőre Kásatibi, illetve a francia Bruno Lapri. És nagyon jó, hogy a Móri Győző is. Gyere Tibi, toljad végig, toljad! Meg lesz ez, gyere, toljék! A francia nagyon elmeredik, a román fiú is mellőzi. 46-96, de nehéz, de megvan a vége.